szabadrugással jöhet a magyar csapat. Hát csak az a kérdés, hogy Szoboszlai vagy Schön. Szoboszlai, gyönyörű gól, 1-1! Hát tényleg zicser volt ez a magyar csapat számára, Szoboszlai pedig parádéssal rúgta le ezt a lehetőséget. És aztán összeverekszik egyébként Sitov és az egyik magyar játékos. Az orosz kapus nem akarja odaadni a labdát Szendreinek, aki kap egy sárga lapot és kap egy Sitov is. Salamoni ítélet, Salamoni döntés, de sokkal fontosabb ennél, hogy Szoboszlai góljával megvan az egyenlítés. Itt van még egyszer, kettőt lép Szoboszlai, és kilövi a kapu jobb oldalát. Ez egy pazar szabadrugás volt. Sitov pedig mozdul ugyan egy picit, de ez kevés. Sőt, nem ugrott föl egyébként a sorfal, az egyik játékos még a fejét is lehúzta. Ennek is volt köszönhető, hogy ilyen könnyen utat talált a labda a hálóba. Meg szét is repültek az oroszok. Itt pedig azt a kis összetűzést láthatjuk még. Na gyerünk, még egy olyan pazarlövést Szoboszlai Dominiktől, és akkor mindenki boldogan mehet haza erről a meccsről. Beáll egy magyar is a sorfalba, és Szoboszlai a labda mögött. Megint neki fut Szoboszlai, és ott van a gól! A 83. percben a magyar válogatott két pazar szoboszlai szabadrúgásnak köszönhetően megnyeri a mérkőzést. Ez igen! Hát ez elképesztő, Szoboszlai, milyen rúgó technikája van, te jó Isten! És így örülnek a szurkolók, valamint természetesen a stábtagok és Szélesi Zoltán is. Szoboszlai, ő a meccsembere, nem is kérdés. A mezőnyben is remekül játszott, és hát most egy újabb pazar szabadrúgás. Esélye sincs Sitovnak. Elmegy a sorfal fölött a labda, és kipókálózza a Hidegkuti Nándor stadion kapuját Szoboszlai Dominik. Elképesztő lövés, és elképesztő.